nem sikerült legyőzni a norvégokat, az viszont azért tudtuk, hogy nem ezen a meccsen fog múlni az olimpiai részvétel, hanem a holnapén. De alapvetően hogy látod ezt a meccset, mit lehet merítkezni a holnapi meccse nézve? Úgy látom, hogy nem mentünk jól bele a mérkőzésbe az első fél időben is, meg a másodikban se, ilyen csapat ellen nem szabad így belemenni egy mérkőzésbe. Utána föl tudtunk pörögni, és pont akkor jött mindig a fél idő, vagy a meccs vége, amikor nagyon nagy lendületben voltunk, és tényleg jól ment a csapatnak. Szerintem ez a múlott, hogy rosszul kezdtük mind a két fél időt. Így van, a tunézia ellen is a második fél időt rosszul kezdtétek, ennek mi az oka? Nem tudom, igazából az Európa-bajnokságon nem is emlékszem, hogy ilyenre lett volna rá példa. Most ez volt igazából. Több mindent kipróbáltatok ezen a mérkőzésen, amit nem szoktunk olyan sokszor látni, például a nyitott védekezés, azt hogy látod, hogy működött ott? Azért a norvégokat meg tudtátok egy kicsit fogni. Igen, erre készültünk, és külön a csomakért tőlünk, hogy gyakoroljuk ezt. Láttuk, a portugálok is ezzel jöttek vissza, nagyon jól működött. Vannak olyan jó embereink, akik ezt tudják játszani. Igazából utána a befejezéseken múlt szerintem minden, mert Bartosz Taszkó nagyon jó védett mögöttünk. Remélem, hogy holnap nekünk dobja ki ezt a gép, és mi jövünk ki majd pozitívabban, mert olyan sok, voltak olyan lövéseik, amik például a kapufáról kapusra ment és bepattan, és szerencsétlen volt. A védekezésnek is voltak olyan periódusai, amik nagyon-nagyon jól működtek. Ezt hogy lehet a portugálok ellen állandósítani, hogy ez 60 percig így működjön? Igazából hasonló ugyanúgy ennek cselezni egy-egyre, van egy napunk pihenni ugyanúgy, mint nekik. Készültünk igazából arra a mérkőzésre is, tudtuk azt, hogy amikor megláttuk a sorsolást, hogy valószínűleg azon a meccsen fog múlni, hogyha a norvégok elverik a portugálokat, mindenképp meg kellett volna nyernünk, amúgy is a holnapi mérkőzést úgy állunk hozzá, hogy mindent megteszünk, egy a célunk, és ezért küzdünk.